A dombóvári katasztrófavédelmi kirendeltség március 6-án tartotta a 2014. évet értékelő és az idei év fő feladatairól szóló értekezletét. Szabó Jenő tűzoltó alezredes értékelte a dombóvári kirendeltség 2014. évi tevékenységét. Dr. Habermeyer Tamás tűzoltó alezredes megköszönte az állomány munkáját és átadta a kirendeltség értékelését. Kiemelte, hogy különös figyelmet kell fordítani a közigazgatási hivatalok, társszervek és az önkéntes egyesületek együttműködésére. Dr. Balázs Gábor tűzoltó alezredes megfeleltre értékelte a dombóvári kirendeltség 2014. évi tevékenységét.